Sziasztok! Kriszti vagyok. Ma egy kedves volt osztálytársam Vikinek ajánlom ezt a videót. Ő zöldségeket szeretett volna, hogyha arról készítek videót, úgyhogy most az ő kérésére különböző idény szerinti dolgokat fogok fermentálni, úgy el is fogjuk készíteni, és mindent mutatni fogok. Meg igyekszem elmondani, de majd több videót csinálok, és ami kimaradt, az belekerül azokba. De a legfontosabb dolgok azok benne lesznek. Ugye hát most mi az idényszerű, például a tök, ez egy pici tök. Azt kell tudni, hogy amiket most felhasználok, itt lent a ház, itt van egy nagy közös kert vagy tér, és abban csinált nekünk a ház ilyen nagy magasított ládákat, úgyhogy abban gyakorlatilag a paradicsom, minden, amit ma használni fogunk, az gyakorlatilag minden ott termett, sőt ennél még sokkal több is, most fog majd jönni a cukkini, van gyömbérünk, céklánk is van, úgyhogy együtt csináljuk, és ez tök jó a hangulat is, minden bio, nem permetezünk, és egészséges, meg együtt csinálni mindent jobb. Szóval belerakom a zöldségeket, lehet itt is különböző fűszereket használni, majd mindent fogok mutatni. Én most belerakom az édes krumplit, ugye már az is idényszerű, és a tököt. És azért csinálom így, megcsinálhattam volna előre, hogy lássátok, hogy mennyi idő, mennyire egyszerű ezt megcsinálni. Minden, bármi rajta van még a száron, mindent előre megmostam. Jó meleg szódabikarbonás vízbe, mert az ettől függetlenül, hogy ezek biók, leszed mindenfélét, amit nekünk nem kellene megenni. Úgyhogy ebben most már benne van, a só lesz a jó barátunk, mert a savanyúságokat sóval indítjuk be. Szóval a szépség kedvéért természetesen van kapucinervirágunk is. Ő egy picit tormaszerű íze van, pikáns, az a kapucinernek a teljes föld feletti növény részét, tehát a szárát, leveleit, mindent lehet használni, óvatosan, nagyon intenzív. De az nem jelenti azt, hogy nem használhatjuk. Szóval én ezeket a pici paradicsomokat úgy, ahogy van, egybe fogom belerakni, legyen az zöld, vagy érett. Azért jó a fermentálás, mert akár gyümölcslét fogunk csinálni, akár savanyúságot, ami nem érett, vagy nem finom, de semmiképpen sem rossz, vagy penészes, ebből mind felhasználhatjuk. Nincsen. Még van, aki én azt nem szoktam csinálni, de van, aki a lehámozott héjakból is savanyúságot csinál, vagy levet. Úgyhogy azt én még nem próbáltam ki. Most benne van a tök, az édesburgonya, egy csomó paradicsom. Az az igazság, hogy ezt jól tele kellene rakni, úgyhogy fogunk belerakni zellert. A zellert, ez zellerszár, meg van benne, tehát a teljes zellert bele fogjuk rakni. Ennek az a lényege, hogy ezt nagyon jó alaposan meg kell tömni, és aztán még le is kell szórítani, mert még a gyümölcslénél nem baj, hogyha egy-egy darab kaki kukucskál a vízből, mert az hamar megvan, és ezért nem penészedik be, hamarabb kész lesz, mint ahogy ez megromlana. A zöldségek sokkal lassabban készülnek el, ami azt jelenti, hogy körülbelül zöldségtől függően, ugye a savanyú káposztát is majd fogok csinálni, nagyon egyszerű, isteni finom, ugye? Azt már mindenki tudja, hogy annak milyen magas a C-vitamin tartalma, magasabb, mint bármilyennek másnak, vagyis nagyjából. Nyilván betegszik vele egy-két zöldség, vagy gyümölcs is. Szóval azon gondolkozom, hogy még mit rakok bele. Most még a zöld paradicsomot, ez már nem fog beérni. A zöld paradicsomot is fel fogom szépen darabolni, és belerakjuk. Most már kezd szép lenni. Úgyhogy mindenféle zöldséget, gyümölcsöt lehet fermentálni. Én azt mondom, hogy a zöldségekből sokkal nagyvonalúbban bánhatunk, ahogy hány félét rakunk bele. Majd csalamádét is fogok csinálni, nem a hagyományos ecetes módon, hanem ugyanígy fermentálom, isteni. És nem csak isteninek kell lennie, szépnek is.
Úgyhogy én törekszem mindig arra, hogy szép is legyen, mert míg készül, míg készítem, akközben is örömet okoz, és míg fermentálódik, mindenféle varázs, gyönyörű színeket tud prezentálni nekünk a földanyácska, meg ez a folyamat. Úgyhogy még rakunk bele paradicsomot. Jaj, nagyon szép és nagyon finom lesz. Ez most egy 3 literes üveg, de gyakorlatilag nyilván, hogyha valaki nem szeretne ilyen nagy mennyiséget, akkor kicsi üvegekbe is lehet rakni, de mivel mi ketten eszünk, és sokat eszünk ilyen zöldséggyümölcsöket, ezért én nagyba gondolkozom. Ha már csinálok, akkor többet csinálok. Most jönnek a szép kis kapucinervirágok, mert itt már nekem hiányzik egy kis szín. Úgyhogy én azt most bele fogom tenni. Jó, én ezeket úgy szeretem. De igazából tegnap szedtem le, mert már tegnap készültem, hogy videókat fogok készíteni. És ezek nem szeretik, hogyha nincsen vízbe. Vagy már le van szedve a kis anyuciról. Na nézzük. Van még egy nagy paradicsom. Szépen mindent fel lehet használni. Nem baj, ha nem érett, vagy a zöldségestől nem olyan finomat kaptunk. Szépen így hasznosítunk olyan dolgokat is, amiket lehet, hogy amúgy kidobtunk volna. De ezt most nem fogjuk tenni, mert a pocakunknak és a kis ízlelő bimbóinknak örömet fogunk szerezni. És mondjuk egy krumplis tészta mellé, vagy egy pörkölt mellé fantasztikusan finomán. Fokhagymától kezdve babérlevéllel, mindenfélével lehet fűszerezni és ízesíteni. Én most kaprot, ez a már levirágzott kapor, azt fogom használni, és ezt le kell zárni, mármint úgy, hogy le fogjuk úgy szorítani, nem zárni, szorítani, bár zárni is le fogjuk szorítani, lehet káposztalevél, bármilyen zöldséggel, vagy gyümölcsel, vagy ilyen szellerzárral, vagy kaporszárral, hogy ne jöjjenek ki, ahogy így fermentálódik, elkezdenek alakot és színt és állagot váltani, és meg kell akadályozzuk, hogy kidugják a fejüket, hogy nehogy véletlen megromoljon. Van egy kis cukkinim is még, azt is belerakjuk. Ez bátran lehet vegyesen dolgozni vele. Igazából még gyümölcsöt is rakhatunk bele, mert maximum, hogyha mondjuk körte, akkor egy kicsit elviszi édes irányba. Szóval lassan már nem tudnám visszasorolni, mi mindent raktam bele, de jól le kell őket nyomkodni, amivel azt érjük el, hogy még többet kell belerakni, de ez nem baj. Mert alapanyagunk az van. Úgyhogy tényleg javasolni tudom azt, hogy mindenki legyen bátor, és próbáljátok ki, mert tényleg nem egy nagy kunst ilyen apróságokat összeszedni, nem kell rögtön ilyen nagy üveggel kezdeni, rögtön nem lesz ennyi idő, míg megtelik egyébként. Na lássuk! A kaportól lesz egy kis kapros íze, a zellert is fogok bele rakosgatni. Ízesít. Egyébként, ha csak sót raknánk bele, akkor is isteni finom lenne, és semmilyen más fűszerre amúgy nincs szükség, de a változatosság gyönyörködtet, és hát ez így egészséges változatosság is egyben. Na nézzük meg, hogy melyiket fogom tudni úgy rárakni, hogy szépen ne jöjjenek ki a dolgok. Fel fogjuk tölteni ezt sós vízzel, az pedig úgy történik, hogy ez egy 3 literes üveg, és ahány liter víz, annyi evőkanál sót fogunk beletenni a vízbe. Én előre szoktam dolgozni, jó meleg vizet fogok beletenni, előre elkészítem a sós vizet, tehát még egyszer, ahány liter víz, annyi evőkanál só, evőkanál. Ez egy picit lehet több só, de nekem beszokott válni így, hogy 1 liter
per 1 evőkanál. Még körbenézek, hogy még mit rakjak bele, de én úgy gondolom, hogy már semmit. És megnézem, hogy mekkora. Igazából jó alaposan le kell ezt zárni. Hozok egy ollót szerintem. Nem kellett elmenjek érte. Az a lényeg, hogy leszorítsuk a kis bentlakókat, mert ők majd ki szeretnének innen kukucskálni. Nem megszokni, de kikukucskálni. Szóval most fel fogjuk önteni ezt vízzel. Szóval visszajöttem, elkészítettem a sós oldatot, vagyis hát ezt a felöntőlevet, ami 1 liter per 1 evőkanál só. Én most csináltam egy jó 1,5 litert, mert hát ugye annyi nem fog szerintem kelleni. Ez jó meleg víz, és ezzel segítjük a folyamatot. Én ezt most rá fogom önteni, gyakorlatilag így talán jobban látszik. Nagyon szép és illatos, kaporszár is nagyon finom illatos. Erre ugyanaz vonatkozik, hogy nem kellett a 1,5 liter víz, jó 1,5-2 deci visszamaradt. Ezt nem kell pótolni, mert ez le lesz zárva, és ami esetlegesen, mert kell alá tányért rakni, ami ki fog, mondjuk úgy nevezzük, forni, az nem baj. Amíg nem bontjuk meg a tetejét azután, hogy ő elkészült, addig ő úgy teljesen jól, akár több centire is lefogyhat róla a víz, mivel itt egy párna keletkezik, az megvédi attól, hogy itt megromoljon, megpenészedjen. Úgyhogy az a javaslatom, hogy ez nekem így már bevált, ha van kedvetek, ti is csináljátok így. Erre most egy fedő jön, alá egy tányér, rá szoktam írni, az praktikus, hogy ráírni azt, hogy mikor készült, mert aztán el fogjuk felejteni. Én, ha nem írom rá, elfelejtem. Mindig azt hiszem, hogy emlékezni fogok rá, persze, de nem emlékszem rá, hogy mikor készítettem, úgyhogy most már rutinosan ráírom. Mert ami után elkezd így kiforni, akkor utána egy hűvös helyiségbe egészen hosszan, akár télre, egyszer csak ki tudom mondani, télre is el tudjuk őket tenni. De már most gyönyörű ám. Szóval kívánok nektek olyan csodás napot, mint amilyen csodásnak én ezt a kis zöldségkeveréket találom, úgyhogy legyen csodás napotok, bárhol is tart a napotok, és amikor nézitek ezt a videót, szép napot, szép estét, jó reggelt, bárhogy legyen, süssön rátok a nap. Kriszti voltam, sziasztok!